szentelt vízzel való meghintés által fusson-e helyről minden sátáni és gonosz cselekmény. Görögkatolikus szertartás szerint szentelték meg a Mária Pócsi zarándok központot. A több mint 1700 négyzetméteres ház a Messzeföldön híres kegytemplom mellett épült fel. A célja, hogy a könnyező Szűz Mária ikonhoz zarándokló hívőket és a turistákat a megfelelő módon tudják kiszolgálni. Mert ide Mária Pócsra is vélhetően sokan eljönnek turizmus céljából. Ezt próbáljuk fölfejleszteni, hogy minél többen hadd jöjjenek el, legyenek itt olyan helyek, központok, programok, amely sok ember vonz. De a célunk, kifejezett célunk az, hogy zarándokokká váljanak. A tervek szerint konferenciáknak, kiállításoknak ad majd helyet a Mária Pócsi Zarándok Központ, de lesznek itt lakodalmak, bálok is. Az átadáson résztvevő miniszterelnök helyettes azt mondta, az egyháznak és az államnak közös a célja, ez mutatkozik meg a zarándokházban. Én csak megköszönni tudom az egyház szolgálatát, és azt gondolom, hogy amit a magyar állam ehhez hozzájárult, vagy akár a különböző állami szervek beleértve a megyét, vagy az önkormányzatot, az végső soron nem más, mint a természetes küldetésének a megvalósítása, aminek a célja az, hogy az emberek minél inkább kiteljesedhessenek. A beruházás 220 millió forintba került, amelyhez 180 millió forintot egy közös román-magyar uniós projektből nyert a görögkatolikus egyház. A forrásokból így két templom és egy síremlék is megújult a Párciumban. Az RMDS elnöke szerint ez azért fontos, mert a kereszténység is összeköti a két ország polgárait. Azok az erős közösségek, azok az erős és hosszú távra is tervezni tudó közösségek, amelyek a saját terveikben, a saját építkezésükben minden egyes alkalommal figyelembe veszik, és figyelemmel vannak az egyházra. Figyelemmel vannak, és figyelembe veszik azokat az értékeket, azokat a keresztény értékeket, amelyek bennünket meghatároznak. Az átadáson kiderült, további a zarándokokat kiszolgáló beruházásokat terveznek a görögkatolikusok az idén 300 éves jubileumát ünneplő nemzeti egyhelyen.